Köszöntöm nézőinket, Önök a Tolnatáj Televízió híradóját látják. Én Bence Péter vagyok, főbb témáink néhány mondatban. Ötször drágábban veszik a gázt, csak hitelből tudja finanszírozni a beszerzést az önkormányzati cég. Tovább erősödött Siménfalva és Szekszárd kapcsolata, 10 gyerek látogatott a Tolnai megye székhelyre. Véget ért az aratás, jobb lett az eredmény, mint várták Tolnában. Dombovári drogkereskedők üzletelés közben fogták el a két férfit a rendőrök. 700 millió helyett több mint 4 milliárd forintért tudott földgáz beszerezni az idei fűtési szezonra a szekszárdi távfőszolgáltató. Az ötszörös drágulást a lakosság nem érzi meg, mert a rezsicsökkentés átalakítása nem vonatkozik a cég ügyfeleire. Az önkormányzati vállalatnak viszont rengeteg hitelt kell felvennie. Egész nyáron dolgoznak a kisebb fejlesztéseken a szekszárdi távfőszolgáltató munkatársai. De nem csak az utcákon, az irodákban is sok a munka. Az önkormányzati cégnek ugyanis már most meg kellett venni az októbertől októberig tartó időszakra szükséges földgáz mennyiséget. Idén pedig a nyersanyag drágulása miatt minden korábbinál sokkal többet költöttek erre. Körülbelül ötszöröse az eddigiek. Eddig volt 800 millió gázszámlánk, most lesz csak a gázszámla 4,3 milliárd. Úgyhogy hát van kihívás. A távfőszolgáltató 6500 lakást lát el hővel és melegvízzel. Ezekre az ingatlanokra nem vonatkozik a rezsicsökkentés átalakítása. Vagyis hiába kerül sokkal többe a cégnek a gázbeszerzése, a fogyasztóik ebből semmit nem éreznek. Egy forinttal sem fizetnek többet az idei szezonban, mint tavaly. Ez csak úgy lehet, hogy az állam támogatásból, amit utólag kapunk meg, úgyhogy mindenképpen meg kell növelni a fogyasztóanyag hitelünket. Tehát az önkormányzati távfőszolgáltató nem tehet mást, mint jelentősen eladósodik annak érdekében, hogy a lakosság ne érzékelje a földgáz piaci árának drágulását. A vállalat egyébként évről évre közel 200 millió forintot fizet ki az úgynevezett széndioxid kvótára is. Ez lényegében egy környezetvédelmi adó, amit az elégetett alapanyag mennyisége után számolnak ki. Az Európai Uniós gáztakarékossági rendelet megalapozatlan, végrehajtatatlan és teljes mértékben figyelmen kívül hagyja a magyar emberek érdekeit, ezért a kormány egyetlen tagállamként nemmel szavazott az elfogadására, közölte Szijjártó Péter külgazdasági és külügyminiszter. A tárcavezető arról számolt be, hogy komoly vita zajlott, ami nem is meglepő, miután a közösség az elmúlt hónapokban, mint mondta, energiaellátási veszélyhelyzetbe lavírozta saját magát, de végül politikai egyesség született az elfogadásáról. Ez egy káros rendelet, tekintettel arra, hogy elő fog állítani egy olyan helyzetet, hogy mi magyarok, akik el tudjuk látni magunkat biztonságosan térre, lesz gáz a tárolóban, de majd valaki Brüsszelből esetleg azt mondja, hogy ezt nem adhatjuk oda a magyar fogyasztóknak. Hogyan? Ez egy nyilvánvalóan végrehajthatatlan helyzet, és ez mutatja ennek az egész rendeletnek a teljes alkalmatlanságát. Majd valaki Brüsszelből el fogja magyarázni a magyar embereknek, hogy miközben a magyarországi földgáztárolókban ott van a földgáz, a magyar emberek azt nem használhatják fel. Vagy valaki majd Brüsszelből azt fogja mondani, hogy ott van a gáz a magyarországi tárolókban, de a Magyarországon működő vállalatok azt nem használhatják a működésükhöz, és ezért majd magyar munkahelyek vesznek el. Tehát az egész nyilvánvalóan nonsense. Külhoni gyerekeket látott vendégül Szekszárd városa. A diákok egy napot töltöttek a Tolnai megyeszéken, ahol az élményfürdő strandoláson túl egy ebéddel is megvendégelték őket. A Kölesdel testvértelepülési kapcsolatban álló Siménfalváról 10 tanuló érkezett, akiknek a szervezők igyekeztek sokszínű és élménydús programokat kínálni. Ráírni időt, mert lapózgasd, akkor itt még jobban meg tudod ismerni Szekszárdot. Szekszárdról szóló ajándékkönyveket ad át Gyurkovics János alpolgármester annak a 10 erdélyi diáknak, akik ellátogattak a Tolnai megye székhelyre. A gyerekek a Kölesdel testvértelepülési kapcsolatban álló Siménfalváról érkeztek. A két falu közötti kötelék az 1990-es évek eleje óta áll fenn. Az együttműködés fő célja, hogy közösséget építsenek a diákok között, mert ez az áloga ennek a több mint 30 éve tartó barátságnak. A diákokat két pedagógus kísérte Székelyföldről, akik közül szinte mindegyik most először járt Magyarországon.
A gyermekek közül Kölesre járt a szülőkkel, de így még így csak külön velünk nem. Szülővel volt egy gyerek, a többi most van először. Én voltam már többször, igen, Kölesden voltam. Nekem van személyes baráti kapcsolatunk is a családommal, és gyermekekkel is már ötödszörre jövök. Nem szokatlan az Erdélyből érkező gyerekek táboroztatása. Áprilisban 30 fiatal érkezett Csíkszeredáról látogatóba Szekszárdra. Gyurkovics János alpolgármester szerint fontos ezeknek a külhoni kapcsolatoknak az ápolása. Örülünk annak, hogy ez egy tartós, tartalmas, régi kapcsolat Kölesddel együtt, és hát természetesen, ahogy említettem, hogy jó kapcsolatok, ismerettségek, barátságok szövődnek, ami erősíti a magyarságunkat, és természetesen lehetőségeket biztosítanak itt a diákoknak, Tolna megyének és a tágabb környezetünknek a megismerésére. A most ide látogató tanulóknak tartalmas programokkal készültek a szervezők, amiben nem csak kulturális események szerepeltek, hanem egy balatoni fürdőzés és egy szekszárdi strandolás is. A rendkívüli asszályhelyzet és az energiaárak a mezőgazdaságban okozott következményeinek kezelése érdekében asszály veszélyhelyzeti operatív törzset alakít a kormány, jelentette be Nagy István. Az agrárminiszter arra hívta fel a figyelmet, hogy Európa területének csaknem fele szenved a csapadék hiányától, hazánkban pedig történelmi szárassággal kell szembenézni. Július közepére az ország területének döntő többségén súlyos vagy nagyfokú asszály alakult ki. A búzánál elkönyvelt mintegy 25%-os terméskiesés után mára a kukoricaállomány az Alföldön és Közép-Magyarországon a területek jelentős részén lényegében megsemmisült, és a tartós vízhiány most már a dunántúli régiók termését is fenyegeti. Jobb eredményt hozott az aratás, mint vártuk. Ezt mondta stábunknak vendég Edit, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Tolna megyei elnöke, miután bejelentette, a búza, az árpa és a repce betakarítása véget ért. Van olyan terület, ahol silány, de akad olyan is, ahonnan jó minőségű gabona került a tárolókba. Már szinte alig látni kombájnokat az utakon, ebből is gondolhatjuk, hogy véget ért az aratás. A száraz időjárás csak a betakarítási munkálatoknak kedvezett. A termények azonban a legtöbb helyen megsínlették a csapadékmentes telet, tavaszt és a perzselő nyarat. Vendég Edita, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Tolna megyei elnöke, ennek ellenére úgy nyilatkozott, összességében sokkal jobb eredmények születtek, mint amikre számítottak. Az őszi árpát 18.500 hektáron arattuk le, 6,72 lett a tonna per hektár lett a megyei terméseredmény, de találkoztak a kollégák 9,5 tonna per hektárral és 4 tonna per hektáros terméseredménnyel is. Az őszi káposztarepcét 11.200 hektáron aratták, 1,5 és 4,5 tonna per hektár közötti eredmények születtek Tolna megyében. Ezek olajtartalma 40% körüli, ami jó minőségűnek számít. A búza betakarítása 43.600 hektáron zajlott az idén, a megyei átlag 6,6. A gyengébb termőképességű aszály sújtotta területeken, a május 25-én jégveréssel érintett területeken, valamint a megye keleti és déli részén realizálták a gazdák a leggyengébb terméseredményeket. Ennek ellenére többnyire jó minőségű búzát arattak a gazdák, 14-15%-os fehérje és 30-32-es sikértartalmú termény került a tárolókba. Összességében tehát az idei év jó közepes termést hozott a megyének. A kukorica és a napraforgó aratása azonban még vissza van, itt nem számítanak már ilyen jó eredményekre. Üzletelés közben fogtak el két drogdílert a dombóvári rendőrök. A férfiak lakásán és autójában szárított kanabiszt, több élőnövényt, kiadagoláshoz használható eszközöket, tablettákat és készpénzt foglaltak le az egyenruhások. A kereskedőket a bíróság letartóztatta. Éppen 100 g kanabiszt adott el egy 43 éves martonfai díler egy 39 éves dombóvári férfinak, aki később szintén értékesíteni akarta az árut, amikor a rendőrök rajtuk ütöttek. A házat, ahol elfogták őket, telephelynek használták. Kollégáim az akció során mindkét férfit elfogták, majd kutatást tartottak mindkettőjük otthonában, a telephelyen, valamint az egyikük gépkocsijában. Ennek során élő és szárított kanabisz törmelékeket, illetve már becsomagolt drogokat és az eladáshoz szükséges
egyes eszközöket foglaltak le az egyenruhások. A két férfit, 43 éves martonfait, illetve a 39 éves dombóvári férfit gyanúsítottként hallgatták ki kábítószerkereskedelem büntet elkövetésének megalapozott gyanúja miatt. Kollégáim mindkettőjüket őrizetbe vették, és előterjesztésük alapján az ügyészség indítványozta letartóztatásukat. A dombóvári járás bíróság a két drogdílert a napokban letartóztatta. Július közepétől augusztus közepéig tart az őzeg párzási időszaka, más néven üzekedése. Ilyenkor a bak kergetheti a sutát, vagy akár egy másik társát űzi, mert saját területéről próbálja elzavarni a hímeket. Ezek az egyedek átfuthatnak az úttesten, komoly balesetveszélyt okozva ezzel. Ha egy megjelenik az út szélén, a járművezetők számíthatnak rá, hogy jön a következő is. Számos esetben előfordult, hogy az állatok az autónak rohantak. Ha megtörténik a baj, értesítsék a rendőrséget, mert ez közúti balesetnek számít. 25%-os kedvezményt kaphat Bátaszéken az augusztus 1 után megemelt étkezési szolgáltatás árából, azaz általános iskoláskorú gyermek, akinek a családjában az egyfőre jutó jövedelem nem éri el a 100 000 forintot. A nyersanyagok árának növekedése miatt több mint másfélszeresére kellett emelni a diákétkeztetés díját a városban. 30-40 vagy akár 100%-os áremelkedés jellemezte az elmúlt hónapokban a különböző élelmiszereket, főzési alapanyagokat. Ezért kénytelen a bátaszéki önkormányzat is növelni a helyi konyha által nyújtott étkeztetési szolgáltatás árait. Az előző fél évben ezt kormányzati intézkedés miatt nem tehették meg, így május hónapig 9 millió forintos veszteséget termelt a konyha. A gyermekeknél minimum 50%-kal növelik az étkeztetés árát, a felnőtt ebéd esetében azonban több mint 80%-os lesz az áremelés. Látjuk azt, hogy a szülők ilyen mértékű térítési díjnövekedést nem fognak tudni kifizetni. Így annak érdekében, hogy a gyermekek ne maradjanak étkezés nélkül, úgy döntött a képviselőtest, hogy egy általános iskolában az általános iskolai tanulmányokat folytató gyermekek számára egy 25%-os kedvezményt biztosítunk augusztus 1-től. A kedvezményre azok a bátaszéki lakhelyű általános iskoláskorú gyerekek pályázhatnak, akiknek a családban az egyfőre jutó jövedelem nem éri el a 100 000 forintot. Nem volt az önkormányzatnak más lehetősége, hiszen rajta kívülálló okokból történtek itt elsősorban az élelmiszerbeszerzésben a változások. És hát azt látjuk, hogy nagy valószínűség ezek a térítési díjak az év második felében még így sem lesznek tarthatók, hiszen azért július 1-től jelentős energia emelkedés is bekövetkezett. Ugye ez nem tartalmaz ezek a díjak, tehát a vendégétkezésnek a költsége valószínűleg ott még drasztikusabban nőni fog még az év hátralevő részében. Az erre vonatkozó kérelem nyomtatványt már le lehet tölteni a hivatal honlapjáról. Arra számítanak, hogy közel 100 gyerek veszi majd igénybe a kedvezményt. Regionális híreink következnek. Felvételi utáni teendők navigazolást kérnek a gólyáktól a felsőoktatási intézmények. Hónapokig nem vitték el a hulladékot Pécsen, a nem megfelelő gyűjtés volt az indok. Népszerűek az utasszállító hajók, kompok a Balatonon. Már több mint 1 millióan vették igénybe ezeket a járműveket. A felvételi pontszámok kihirdetését követően egyre többen keresik fel a NAV ügyfélszolgálatait. A diákoknak ugyanis szükségük lehet jövedelemigazolásra. A dokumentumot személyesen, elektronikus úton, telefonon vagy postán keresztül is igényelhetik. Fontos, hogy pontosan és hiánytalanul kell benyújtani a kérelmet. Már kihirdették a felvételi ponthatárokat, a diákok azonban nem biztos, hogy gondtalanul élvezhetik tovább a nyarat. Sokuknak jövedelemigazolásra van szükségük, például a kollégiumi férőhelyek igénylésekor. Ilyen esetben ugyanis az egyetem vizsgálhatja a leendő hallgató jövedelmi helyzetét. A fiatalok, illetve a vele közös háztartásban élők saját jövedelmükről bármelyik NAV ügyfélszolgálaton kérhetnek igazolást, személyesen vagy meghatalmazás útján. Ezt megtehetik egyébként elektronikus úton, telefonon vagy postán keresztül is. A jövedelemigazolásban szerepelnek a személy jövedelemadó bevallásban lévő jövedelmi adatok, illetve az ECHO-s jövedelmek, illetve katásoknál a jövedelem 60%-a az, ami jövedelemként igazolásban fog szerepelni. Ezek a legfontosabb adatok, melyekre oda kell figyelni a dokumentum kitöltésekor. A kérelmet ugyanis hiánytalanul be kell nyújtani az adóhivatalhoz.
Azért nagyon fontos, hogy hibátlanul legyen kitöltve a kérelem, mert hogyha hiányoznak adatok, akkor hiánypótlásra fogják felszólítani a kérelmezőt, és egészen addig, amíg nem pótolja a hiányzó adatokat, a hivatal nem tudja kiadni a jövedelemigazolást, márpedig ez sürgős is lehet az egyetem számára. Amennyiben a diák nem nyilatkozik a kérelemben teljes körűen, és a hiánypótlásnak sem tesz eleget, egy eljárást megszüntető végzést kap a NAV-tól. Ez a dokumentum azonban nem minősül jövedelemigazolásnak, és az egyetemeken nem használható fel. Hónapokig rothadt és büdösödött az a zöld hulladék a pécsi Makárdombon, amit a Biokom szakemberei szerdán szállítottak el. A körbekerített lerakóra a környékbeli lakosok hordták a nyesedéket, stábunkat is ők értesítették a problémáról. Így nézett ki az az elkerített tároló, melybe a Közép-Makárdőlőben és az afölötti kis utcákban lakók hordták a kerti hulladékot. A zsákok hónapok alatt felgyűltek és ismeretlenek lakásfelújításból származó hulladékot és háztartásokban keletkezett szemetet is beledobáltak a zsákok közé. Így a városüzemeltetéssel foglalkozó cég nem szállította el, és a kupac alja rothadásnak indult, a lakók szerint hatalmas bűzárat belőle. Egészen szerda délelőttig. Megkerestük a Biokom NKFT-t, hogy miképpen rendezhető a probléma. Palotai Tamás elmondta, hogy a helyszínt a környéken lakók jelölték ki önkényesen hulladék lerakásra, ezt kerítette körbe a cég, hogy elejét vegye a még nagyobb problémáknak. Ilyen és ehhez hasonló zöld hulladék lerakat hivatalosan nem működik, és nem is működhet a városban. Erre ott vannak a cégünk által üzemeltetett hulladékudvarok, ide kellene szállítani a zöld hulladékot, tehát legálisan itt lehet megszabadulni a zöld hulladéktól, ezekből egyébként több is van a városban. Kérdeztünk egy a problémás lerakóhoz legközelebb lévő házban lakót is. Szerinte az eset azért érdekes, mert a Biokom zöldjárata, vagyis az a hulladékszállító autó, amely összegyűjti a zöld hulladékot, nem tud közlekedni a mecsekoldali szűk dűlőkben, ezért gyűjtötték a lakosok a Biokom által megszabott módon ezen a helyen a kerti hulladékot. Ezt egyébként megerősítette a Biokom szóvívője is. Gyurko István elmondta, hogy a gyűjtő már másfél éve áll, és nagyon ritkán ürítik, lassan elviselhetetlen a szag. Ez egy olyan környék, ahol elég nagy telkek vannak, rengeteg hulladék képződik. Tehát nem annyi, mint ugye átlag kiskertben, ahol néha egy-egy faágat levág valaki, és mondjuk megmetszi egy picit, hogy ne lógjon be az útra, hanem hát itt a szőlőtől kezdve faágak, bokrok, garmadája. Tehát itt rengeteget. Én, hogyha kihozom 6-8 zsákkal szoktam kihozni egyszerre. Gyurko István hozzátette, hogy őt a szállító munkások tájékoztatták arról, hogy a nem szabályosan elhelyezett hulladékot nem kötelességük elszállítani. Arra a kérdésére, hogy a megfelelő módon bezsákolt nyesedéket miért nem viszik el, nem kapott választ. Mi ismét feltettük ezt a kérdést ezúttal a szóvivőnek. A Biokom Nonprofit Kft.-nek nem feladata az ilyen jellegű zöld szigeteknek a felszámolása, ám mivel cégünk a városüzemeltetéssel foglalkozik, olykor-olykor a kollégák erőn felül feladatukon túl megcsinálják azt, hogy elszállítják az itt felgyülemlett zöld hulladékot, de előfordul, hogy olyan mennyiségű, illetve olyan nagyságú zöld hulladék csomagok kerülnek ki, hogy ezt mondjuk nem is bírják elszállítani az adott autóval, vagy mondjuk kézi emeléssel nem is tudják felhelyezni. A probléma most megoldódott, a tároló üres, jelzésünkre minden hulladékot elszállított a Biokom. Ezek után szerettük volna megtudni, hogy mi garantálja azt, hogy később ugyanez a helyzet nem áll elő, ezért kerestük a pécsi közterület felügyelet vezetőjét is, aki azonban akadályoztatása okán nem tudott kameránk elé állni. Már több mint 1 millió utast szállítottak a Bahart hajói. A komszolgáltatás július közepén érte el a 500 000-es utasszámot, július végére pedig már a 700 000 főt is meghaladta. A személyhajók is népszerűek, az utasok száma július végére elérte a 300 000 főt, ami 50 000-rel több, mint egy évvel korábban. Utasokkal telve érkezett vissza a siófoki kikötőbe a Csobánc sétahajó. Ez a család a balatoni nyaralás során sem hagyta ki a hajózást. Nagyon jó volt, nagyon élveztük, tényleg nagyon gyönyörű a táj, és hát kellemes volt végig, nagyon kedvesek, aranyosak. Balatonfüredre indult ez a menetrend szerinti hajó Siófokról. Erre is sokan váltottak jegyet. Nagyon szeretünk Füreden is lenni, és most azért megyünk hajózni, mert nyilván szeretünk a vízen lenni, tehát nincsen saját csónakunk, vagy hajónk, vagy egyéb, és szeretünk igazából hajózni is, és ott fogunk
ebédelni, meg körülnézni egy picit. Július közepéig már 1 millió utast szállítottak a Balatoni Hajózási ZRT személyhajói és kompjai. A szolgáltatások népszerűségét mutatja, hogy ezt az utasszámot 2 héttel korábban érte el a társaság, mint tavaly. A komp esetében 16%-os a növekedésünk, a tavalyi kiugró évhez képest is. A személyhajóknál pedig visszatértünk a 2019-es számokhoz, tehát a COVID előtti normál évekhez. Úgyhogy azt gondolom, hogy valóban népszerűek a szolgáltatások, és a nyári utasforgalmak is azt mutatják, hogy nem csak sokan vannak a Balatonon, hanem sokan választják a szolgáltatásainkat is. A legkedveltebb hajójáratok továbbra is a Fonyód-Badacsony és a Siófok-Balatonfüred-Tihany útvonalak, de népszerűek a séta, a gyermekeknek szóló varázshajók, valamint az esti bulihajók is. A standard szolgáltatásaink a komp, a menetrendi hajók, a sétahajók, a programhajók mellett azt gondolom, hogy mindenképpen újdonság a felújított hajópark, a kibővült büféválaszték, illetve az online jegyvásárlásnak a lehetősége, mivel nagyon sokan élnek, több mint 20 ezeren vásárolták már meg a jegyüket, ez egy 10% feletti arányt jelent eddig. A Balatoni Hajózási ZRT a nyári főszezonban 18 kikötőből indítja járatait. Augusztus hónapban tovább növeljük az intenzitását a programhajóknak, amik egyébként rendkívül népszerűek. Kiemelném a varázshajót, ami a gyerekeknek, családoknak szól, illetve a bulihajó szolgáltatást, ami este 9 kikötőből érhető el, és ebben az esetben is javaslom az online jegyvásárlást, hiszen ezek a programok annyira népszerűek, hogy sokszor az indulás előtt már nem lehet rájuk jegyet kapni. A kompok Szántódrév és Tihanyrév között hosszabbított menetrend szerint járnak, napközben pedig a forgalom függvényében folyamatosan közlekednek a két part között. 12. alkalommal rendezik meg hétvégén Balatonszárszón a Sárkány Fesztivált. Az idei programok között lesznek újdonságok is. 4 helyszínen találkozhatunk, például Süsivel valamilyen formában. Rám szállának szépen a repkék, kicsi szívem bélük dobognak, nem lennék ilyen nagy oszkomba. A gyerekek a strandon már nagyon várják az idei Sárkányfesztivált is. Csukás István mesefiguráit a mai napig sok gyerek kedveli. A híres egyfejű pedig minden évben személyesen is meglátogatja Szárszón a gyerekeket. Az idei Sárkányfesztiválon is ilyen hajóval érkezik Süsü, de most lesznek újdonságok is. A Süsüt a Tóparti Parkban fogjuk várni, itt viszont lesz egy újítás, ugyanis a 100 fok Celsius együttes tagjai fogják a Süsüt várni idén, és lesz egy emlékfa állítás is, amit az egyik tagnak, Orbán József emlékére fogunk állítani. Az idei évben 4 helyszínen várják majd az érdeklődőket különböző kulturális, interaktív programokkal. Az egyik helyszínünk az a Zenepavilon lesz, illetve a Csukás Színház. Utána másnap, amint említettem, reggel Süsü sárkányhajón fog érkezni. Itt is lesz egy újítás, ugyanis nem tudnak elegendő időt találkozni Süsüvel, így kitaláltunk egy piknik Süsüvel, hogy még több időt tudjanak fényképezni, beszélgetni, játszani vele, úgyhogy egy ilyen kis családi délelőttöt találtunk még ki. Jó napot! Igen, azért, hogy ne tessék innen menni meg macogni, mert ott van a pillangó, a kardon eltetszik ki. Irgalmas nyomorult, ilyen! Pillangó, szállj vissza a kardra, léci! Meghúzott a Csukás Színházban nagy koncertek és vasárnap délelőtt az elmaradhatatlan Süsü a Sárkány Kalandjai című előadás szórakoztatja majd az idei Sárkányfesztiválra látogatókat. Végül mutatjuk főbb Tolna megyei híreinket, még egyszer röviden. 5-ször drágábban veszik a gázt, csak hitelből tudja finanszírozni a beszerzést az önkormányzati cég. Tovább erősödött Siménfalva és Szekszárd kapcsolata, 10 gyerek látogatott a Tolnai megye székhelyre. Véget ért az aratás, jobb lett az eredmény, mint várták Tolnában. Dombovári drogkereskedők üzletelés közben fogták el a két férfit a rendőrök. Pénteken tovább fokozódik a meleg, nő a levegő páratartalma, délelőtt változóan felhős napos időre van kilátás, délután viszont már jó részt erősen felhős lesz az ég. Elvétve alakulhat ki egy-egy zápor eső, éjszaka már többfelé kell számítani zivatarokra is. Friss hírekkel legközelebb pénteken este jelentkezünk. Addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket,
viszontlátásra!